Már van pizza. Most már van víz. Van két szoba most már külön a. Csak várom a tévémet. Külön háló. Minden a tévét. Akkor jól nyomjátok. Megegyeztek. Nem, egyszer volt talán, hogy azt mondtam, hogy jó, hát akkor nem alszok veled egy ágyba. Van tévé most egy. Igen, ez kell. Na mi hozzá ezt kell? Megkímélt állapotban van nagyon fölvált. Megkímélt állapot! Úgy, ahogy a reklámban megkímélt állapotban. Nem, korán. De nézd, egy helyen láttam, azóta sehol nem láttam, már ott sincs ilyen. Sehol nincsen bajom. Hát hogy azt hiszem? Nem kell kutatni már nincs. Projektor nem kell senki. Már nem kell projektor. Ja, de hát mondom, hogy nem értek hozzá, hogy milyen kérdések a megfelelő, azt mondom, hogy honnan kell korán. 2 kilói megkapott. Happy birthday to you! Még 200 évet kéne élni! Happy birthday to you! A születésnapos igen! Kutyám is legyen már rajta. Igen! Rajta van ki, hogy ez rajta van. De most lesz Zsolti kutyája is itt van. Lőszi rózsa. Hát ez jó, ez nagyon jó volt most, hiszen pont fölvette. Kutya, meg húzza magát, ezért is Azt csinálja, azt így. Minden teszik többet, kinének tárt nem van. Nikotinmentes. Hangizó vagy meg. Figyelj, egy fontában, hogy képzeled? Nem, de bele ne tette a haját. Megkérjék egy születségét, hát nem van. Ja, jó a szélója. Ugye? De tényleg. Ugye? A hangosítóval. Igen, de mindenféle. Kiemelje az orráját. Leteszi a fejét. Napszöveget Ó, fárados a kutya. Kellemes a kutya. Nem mondod. Kutyám, hát. Kutyám, felin back. Most, kapd le! Tök jó! Adjál! Tök jó! Az üveg útban van, nem látszik az A Men üveg. in Black. Na jó volt. Az üveg útban volt. Megölöm. De mi van, meghalt a zene? Előre. Előről, hátulról. Hát, ezek a részénél is mindig kivetették vele a Krisztián jó zenéket. Nem én vetettem ki a Zsolti. Ah, de hallgassál, te jó. Ezért nem ő vetette ki. Te oda vetted, kivetted, ennyi. De nem, kivetted, nem kivetted. Figyelj, ezt el kell mondanom. Kiülünk hatan, ő volt a 7. Csillagkapu szét. Hatan ülünk, hallgatjuk a zenét, minden megy, lekapcsolja a zenét, mert hogy csillagkapu szét. Minek hatan? Én is elkaptam ezért néha, hogy délután az ilyen hülyeséget. Nem hallom a filmet. 10 éve nézem, hagyd nézzem már meg. De mi akkor hagyd ne nézzük? Ilyen 20 ember átélő csillagkapu. Milyen? Hát érted, hogy ezt még nekem eljátsza, de azért egy társaságban még 4-5 embernek, mert én már megszoktam, engem nem érdekel. Figyelj, én nem változok meg, nem is fogok sosem megváltozni. Bazd meg. Vagány vagy, már megittál egy bélyéget. Vagány. Hát én figyelj, megittem a Tegnap is részeg voltam, ma van egyáltalán, jó? Egy nőnél, akkor már megittik 4 jéget, akkor már részlet. Akkor már hazamentünk, pont akkor mentünk haza, és már éreztem, hogy hú, hogy nem tudjuk. De érted, ez több gusztustalan. De az, hogy ők mennyit isznak, az nem baj. Engem az kurva előre. Én tőlem hullára jöttem. Mindenki úgy élje az Bevágom a butba, bazd meg. Én szóltam, Hallod? akkor is mennyit iszol. Bevágom a butba, Suzuki utcára kötöm a lóba. Ne, jó vagy. Egy az össze. Egy az össze. Igen. Akkor olyan képet látsz. Öcsimának van a születésnapja, nem az enyém még. Most Öcsimáról szól a mai nap. Na de várj, fiának is a születésnapja.
A Diának. Nem áll. Hát azért nem volt szó. Dia! Gyere ide! Dia, gyere csak! De ide! Nem érnek rá. Miért nem érnek rá? Krisztián, majd este, gyere már Hát a ide! Diának is kellett volna valami. De miért nem szól? Hát elérnek, Most azért megkapja a labdát, csak ő. Hallod, Dia? Figyelj már, neked ma van a szülinap? Nem szól! Na, ne, Mikor lesz a születésnapod? Gyere csak! egy-két nap múlva. Gyere csak, Dia, mikor lesz a A születésnapod? másik születésnapon, hogyha már így kiderült arra, azt nem mondta el azt, hogy nekem születésnapon van. Tényleg, baba? 28. És ma mi van? 26. Na gyere Holnap csak! után? Na gyere csak, Akkor akkor... gyere így. Gyere csak! Ennyi, nem szeretett volna, hogy én nem mondtam, hogy csinálok. Én ülök így. De most Az öreg most mondta. neked mondja, nem mondom senkinek, hogy neked születésnapon előre. Erről, kilépünk, Hát mert van, aki még tudja. Mert az öreg tudja. Az öcsi vagy. Jó pár éve van. Miért nem mondtad meg? Miért nem mondtad meg? Titok volt a 21. szülinapot, titok volt. De 18. Ma lesz egy nagykorú. Most lesz akkor.